nagy fészek. Az a bölény az enyém lesz, merész holló. Keresek. Ó, elvesztettél valamit? Segíthetek? Nem. Csak keresek. Keresel? És mit? Válaszokat. Hé! Hey! Lassú láb! Te mit csinálsz? Körbe járok. Na és minek? Semmi értelme. Biztos vagy ebben, Jakari? A körök nagyon fontosak a szíjuk számára. Milyen körök, minden tudó? Nem vetted észre, hogy a törzs életében mindenhol ott vannak a körök? Nézd csak meg a dobokat, és azokat a karikákat is. Ezt ismerem. Tudom, ez a nap és hold tánc. Ahogy mondod, az egyik karika a nap, a másik meg a hold. És a dob teteje is éppen kör alakú. Az álomcsapda is kör alakú. Nézd csak, a döntéseinket is körbeülve hozzuk. A sátraink is kör alakúak. Látod? Mindegyik kör egy sátrat jelképez. Körök mindenütt. Itt voltak előttem, de én nem láttam. De minek ez a sok kör, minden tudó? Erre a kérdésre a nagy fészek rejti a választ. Menj fel a hegyre, és keresd meg. Nagy fészek. De hogy találom meg? A hegyek óriásiak. Menj, Jakari. Aztán gyere vissza, és mondd el, mit láttál. Egy nagy fészek, minden tudó, még sosem volt ilyen titokzatos. Hé, kis mendörgés! Itt vagyok, Jakari. Mit szólnál egy kiránduláshoz a hegyre? Gyerünk! Ja! Szaszfészek, hollófészek, bagolyfészek. Annyiféle madár van. Bárcsak tudnám, hogy merre. Minden tudó nem mondott többet. A nagy fészek a hegyen van. Semmi más útmutatást nem adott. De ez kezdetnek elég. Ha odaérünk, majd kérdezősködünk. Nagy fészek, de kié? Neked kellene? Te jó ég, te meg miféle madár vagy? Mi van abban a nagy fészekben, egy kincs? Mondd el, megőrzöm a titkot! Honnan kéne tudnom, te szarka? A vapitik nem raknak fészket. Hé, hey, Jakari! Hé! Hey! Nézz oda föl, a vastag ágra. Egy fészek, és elég nagy is. Lehet, hogy ez az, amit keresünk. Megnézem. Óvatosan, Jakari! Ki háborgatja az álmomat? Kérlek, bocsáss meg, tévedtem! Menj innen! Én csak egy nagy fészket keresek, és... Ah! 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 Ah!
Köszönöm. Mi van odafönt? Ez nem az a fészek. Elfelejtettem, hogy a sülők néha felmásznak a fákra. Álljunk tovább, de gyorsan. Bár ne túl gyorsan, mert fáj a hátam. Ajaj, jól kezdődik a sétánk. Jakari, látod azt a nagy madarat az égen? Ez nagy sas! Biztosan ő! Ez az a nyom, amit keresünk! Nagy sas! Jakari, tudtam, hogy megérted a jelet. Reméltem is, hogy segítesz nekünk. A totemed vagyok, a védelmeződ. Mindig tudom, ha szükséged van rám. Akkor azt is tudod, hogy a nagy fészket keressük. Már megtaláltad, Jakari. A nagy fészek itt van. Nem értem. Itt van, a szemed előtt. Csak meg kell tanulnod másképp látni. Másképp látni? Ezt hogy érted, nagy sas? Jól vagy? Ezek a fehér sziklák furcsán helyezkednek el. Ez valami minta. Bocsáss meg, kis mendörgés, de ezt magasról kell megnéznem. Ezért vagyok itt. Ez az, jó nyomon haladsz. Na és mit látsz? A fehér sziklák egy nagy kört alkotnak. Úgy van, Jakari, megtaláltad a szent kört. Ősi képződmény. A nagy szellem rakta össze. Nem, a Sioux indiánok ősei hozták létre. A bölcsesség üzenetét kell látnunk benne. És a fészek, az hol van? A szent kör és a nagy fészek egy és ugyanaz. Hamarosan megérted. Elviszlek egy varázslatos utazásra. Fújj be a szemed, Jakari! Itt a nagy fészek. Hát megtaláltuk! Csodálatos! Nem kell félnetek, ez az én birodalmam. Ne félj, kismendörgés! Mindketten nagy sas védelme alatt állunk. Elmagyaráznád nekünk a köröket? Földanyánkon csak úgy, mint a levegőben, minden mozgás körtermészetű. Nézd csak! A nap körpályán kell és nyugszik. Ugyanez áll a holdra is. És mindkettő kör alakú. Az ember élete is egy kör, amely gyermekkortól gyermekkorig halad. Semmi sem hal meg igazán, hisz minden visszatér az életbe. Ezért kerek a Sioux sátra, mint a madarak fészke. A törzs a sátraiban neveli kicsinyeit. Már értem, a kör vezérli a Sioux életét. Minden tudó azt akarta, hogy ezt fedezzen fel. Pontosan, Jakari. Őseink azért hozták létre a szent kört, hogy mindig emlékeztessenek erre minket. És ezért van annyiféle kör a táborban is. Az utad véget ért, Jakari. Visszamehetsz, és elmondhatod, hogy mit láttál. Viszlát, nagy sas!
Köszönöm, hogy megosztottad velem a nagyfészek titkát! Jó újra szilárd talajt érezni a patáim alatt! Találtátok a nagy fészket? És a kincset? Volt kincs! Mondjátok, megtaláltátok! Szia, Jakari! Mi újság? Ah, elégedetnek látszott. De mi nem lettünk okosabbak. Először mind kinevettek minket, most meg mindent tudni akarnak. Jó, hogy nagy sas veled is megismertette a nagyfészek titkát. Örülök neki, sose felejtem el. Biztos azért itt mindkettőnket, mert barátok vagyunk. Ha elmondanám a többi lónak, egy szavamat sem hinnék el. Egy ló egy fészekben. Már látszik a tábor. Kapaszkodj, Jakari! Magyar hangok. Cető Ádám, Karácsonyi Zoltán, Molnár Levente, Ungvári Zsófi. Magyar szöveg Kövesdi Nélám Zsuzsánna. Hangmérnök Papp Krisztián és Jung Norbert. Szinkronrendező Blowfish. Red Lobster. Bye-bye. We'll swim around. Tyrannosaurus Rex. Bubbles. Blue stingray. Red crab. Let's put some bubbles on the some bubbles. Orca. Put some bubbles on the octopus. Green turtle. Shark. Pink dolphin. Octopus.